2017 végén, 2018 elején 5 projekt indul el Magyarország 5 leghátrányosabb helyzetű járásában: a Baktalóránt-házai, a Cigándi, a Gönci, a Kunhegyes és a Selyei járásokban. Ezeknek a célja a Magyar Máltai Szeretett Szolgálat által alkalmazott jelenlét módszertan megszilárdítása és gyakorlatbeli alkalmazása. A jelenlét módszertannak a lényege és az alapja, hogy a szociális problémák, amikkel a leghátrányosabb helyzetű járásokban élők szembesülnek, azok alapvetően azzal a módszertannal a legkönnyebben és a legjobban segíthetőek, velük együtt alakítjuk azt a fajta modellt, ami az ő életüket könnyebbé tudja tenni. Folyamatosan jelen vagyunk, és minden egyes tevékenységet, amit mi ezekben a projektekben megvalósítunk, azt velük együtt és az ő igényeikre reflektálva alakítjuk ki, és valósítjuk meg. Megvalósítás előtt elkészült egy a járás szociális hátrányait feltérképező diagnózis. Ezek a térségek nagyon szenvednek attól, hogy megfelelő fejlesztési kapacitással bíró szakemberek nem nagyon elérhetőek a járásban. Azok a gyerekek, akik itt élnek, sokszor kénytelenek úgy felnőni, hogy nem találkoznak a projektsegítség nélkül olyan nagyon egyszerű, máshol elérhető szakemberekkel, mint gyógypedagógus, logopédus, pszichológus, de ugyanakkor a felnőttek számára is rengeteg szociális probléma adódik abból, hogy nincsenek valós munkalehetőségek, nincsenek arra valós alternatívák, hogy megfelelő jövedelemhez juthathassák a családjaikat, és ebből megfelelő családi működést tudjanak majd aztán kialakítani. A Magyar Máltai Szeretett Szolgálat 2016-ban érkezett meg Tiszabő településre, akkor Tiszabő település az ország egyik legszegényebb települése volt. Gyakorlatilag az eladósodástól, a munkanélküliségen át, a korai veszélyeztetett terhességen át mindenféle problémával küzdöttünk. Biztos teret és lehetőséget adott nekünk ez a program. A szakemberek, akik megérkeztek a településre, az itt élő családoknak 420 családról beszélünk, tudtunk olyan segítőkezet nyújtani, amire nagyon nagy szükség volt. Az egészen pici gyerektől a nyugdíjazás koráig mindenkit elértünk, azokat a képzéseket valósítottuk meg, ami a munkavállalásban segít őket, illetve a gyerekek és a családok roppant egészségtelenül táplálkoznak. Olyan képzéseket valósítottunk meg számukra, ahol az egészséges életmóddal, egészséges táplálkozással találkozhattak. Az általános iskolások részére elsősorban a közösségszervezés volt az, ami fontos terület volt. Itt különböző táborok, napközis foglalkozások, klubfoglalkozások keretében foglalkoztunk velük, és a járásban hatalmas igény mutatkozott sajnálatos módon a droggal kapcsolatos prevencióra. Így a projekt keretében egy addiktológus kolléganő foglalkozott rendszeresen az általános iskolás gyerekekkel. ...340 tanulónk van, a 98%-a halmozottan hátrányos helyzetű. Mi ugye egy ilyen sajátos családias légkörben tanítunk, tanulunk, nagyon sok mindent tudunk a gyerekekről. Nem a pedagógusok vannak egyedül, hanem egy óriási szociális munka épült rá. Egyre több tiszabői lakos látja azt, hogy a tanulás lehet a kiút. Amikor ide kerültem 14 évvel ezelőtt, egy diákunk volt, aki 10 év alatt leérettségizett. 10 év alatt összesen egy. 2-3 évvel ezelőtt 14 helyi fiatalnak tudtunk azért ösztöndíjat adni, mert leérettségizett. A mi pilot programunk a középiskolai mentorálás volt, ahol több pedagógus kollega segített a gyerekek tovább tanulásában. Segítettük őket, hogy a tanulmányaikban felmerült nehézségeket különböző korepetálásokkal kezeljük. Segítettük őket a pályaorientációban. Azok a gyerekek, akik ezekben a mentorálásokban részt vettek, többségében bennmaradtak a középiskolában. 20%-uk érettségét vagy technikusi képzettséget igyekezett szerezni, és hát vannak egyéni sikertörténetek, akik mondjuk főiskolai, egyetemi célokat tűztek ki maguk elő, és sikeresen bekerültek mondjuk egy pedagógiai, egy mezőgazdasági, de akár egy rendőrtiszti képzésbe is. Kapocs volt a mentor a középiskola és a szülők között, a középiskola és a gyerek között, és ezáltal segítettük azt, hogy ők ne mosorodjanak le végzettség nélkül.
látszott, hogy a foglalkoztatás felé is nagy lépéseket kell tennünk, ezért helyben egy növénytartósító üzemet hoztunk létre, illetve megépült az elmúlt évben a konyha, ami a gyerekeknek biztosít étkeztetést, megépült a bölcsőde. Ezekben az intézményekben, illetve a máltai intézményekben rengeteg munkavállalónak biztosítunk jövedelmet és megélhetést. A máltai Majorban, a manufaktúra területén műhelyiskolát fogunk létrehozni, ahol mezőgazdasági szakképzéshez fogunk kapcsolódni, és így biztosítjuk azoknak a néhány lemorzsolódó gyermeknek a helyben történő oktatását, akik kiestek most a középiskolából. Egy olyan intenzív szociális munka indult el, aminek aztán kézzelfogható eredményei lettek a későbbi években. Most már 2-3 gyermeket vállalnak, tudatos a családtervezés, beosztják a pénzüket, adósságspirálból tudtuk a családokat kilendíteni. Természetesen még nincs vége ezeknek a folyamatoknak, de már érezhető egy olyan réteg, aki megfelelő körülményeket tud biztosítani a családjak számára. És most már nem csak máról hónapra élés jellemzi a települési családokat, hanem egy jövőbe fektetett energiatanulás.